és megszerezze 11. spanyol bajnoki gólját az idényben. Ő még nem lőtt 11-est. Hát, nézzük még egyszer. Ezt nagyon megette. Ezt bekajálta, benyelte Iturralde González. Megbicsaklott a lába Xavinak. Elesett a közelébe. Hát a közelébe volt, de hozzá nem ért Raúl Baena. Én kétszer megnéztem, gondolom önök is. Nem láttam szabálytalanságot. Vagy nem történt, vagy a szemem romlik, de rohamosan. Na mindegy, a 11-es befújta a bíró. 39. perc, a labda mögött Ibrahimovic. Kameni eddig mindent fogott. Nézzük ezzel. Mihez kezd. Semmit! Ibrahimovic góljával vezet a Barcelona a katalán derbin. Az ő góljával dőlt el az El Clásico, most az ő góljával vezet a helyi